Száll a madár ágról ágra, száll az ének szájról szájra. Fű kizöldül ósirhanton, bajnok ébred hősi lanton. Vadat űzni feljövének hős fiai szép enének, hunors magyar, két dalia, két egy testvér, Ménrót fia. 50-50 jó leventét kiszemeltek, hogy követnék, mint valamely véres hadra fegyverkeztek könnyű vadra. Vad előttük vérbe fekszik, őz vagy szarvas nem menekszik, elejtették már a hímet, üldözik a szarvas gímet. Gím után ők egyre törnek, puszta martján sós tengernek, hol a farkas, hol a medve sohasem járt, eltévedne. De a párduc vad oroszlán végig üvölt a nagy pusztán. Sárga tigris ott kölykezik, fiát eszi, ha éhezik. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének. Zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Már a nap is lemenőben, tüzet rakott a felhőben. Ők a szarvast egyre űzik, alkonyatkor ím eltűnik. Értek vala éjszakára, kúrvizének a partjára. Folyóvíznek partja mellett paripájuk jól legelhet. Mond a hunor, itt leszálljunk, megitassunk, meg is háljunk, mond a magyar. Víradattal visszatérjünk a csapattal. Haj, vitézek, haj, leventék, micsoda föld ez a vidék, hol itt a nap száll keletre, nem mint máshol naplementre. Szólt egy bajnok, én úgy nézem, hogy lement az déli részen, szól egy másik, nem gondolnám, ott vöröslik éjszakormán. Folyamparton ők leszálltak, megitattak, meg is háltak, hogy majd reggel víradattal hazatérnek a csapattal. Szellő támad hűs hajnalra, bíborodik az ég alja. Hát a szarvas nagy merészen, ott szögdécsel túl a vízen, száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Nosza rajta, gyors legények, érjük utol azt a gímet, és akarva akaratlan, űzik ismét szakadatlan. Kurfolyót ők átalúzták, még vadabbak ott a puszták, ember ottan egy fűszálat, egy csöpp vizet nem találhat. A föld háta fölomolván, szíksót izzad csupasz ormán, forrás vize nem iható, kénköves bűzt lehelató. Forráskeble olajt buzog, itt is ott is égnek azok, mint sok őrtűz setét éjjel, lobban a láng szerteszéjjel. Minden este bánva bánják, hogy e vadat miért kívánják, miért is űzik egyre nyomba téveítő búsvadonba. Mégis, ha reggel lett, a gím szarvast űzni kellett, mint töviset széljátéka, mint madarat az árnyéka. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Vadons a dont ők felverik, a meóti kis tengerik, süppedékes mély tavaknak szigetére ők behatnak. Ott a szarvas, mint a pára, köd előtte, köd utána, míg az ember széjjel nézne, szemök elől elenyésze. Hóha, hóha, hol van a vad? Egy kiáltja. Ihon szalad? Más kiáltja. Itt van, itten. A harmadik. Sehol sincsen. Minden zugot megüldöznek, minden bokrot átaldöfnek, gyík ha rezzen, fajt ha rebben, de a gímvad nincs ezekben. Szól a magyar. Hely, ki tudja, merre van a hazánk útja. Kerek az ég mindenfelé, anyám, anyám, meghalsz belé. Szól a hunor. Itt maradjunk, tanyát verjünk, itthon vagyunk. Sejem a fű, édes a víz, faodúból csöpög a méz. Két folyam ad fényes halat, örhenyő vad ízes falat. Feszes az íj, sebes a nyíl, harckalandon zsákmány a díj. Száll a madár, száll az ének, két fiáról szép enének. Zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra.
hogy eluntak otthon ülni, halat csalni, őzet űzni, új kalandra, szebb csatára ereszkedtek a pusztára. Puszta földön, sík fenyéren, zene hallik sötét éjen. Zene síp dob mély vadonban, mintha égből, mint álomban. Tündér jányok ottan laknak, táncot ropnak, úgy mulatnak. Szőve ködbül sátoruk van, úgy mulatnak sátorukban. Férfi egy sincs közelébe, de a földi jányok szépe. Jányai belárnak, dúlnak, tündérséget ott tanulnak. Dúl királyé legszebb kettő, Agbelári 12, összesen mind 102 a tündérré válni kezdő. Kemény próba férfit ölni, 9 ifjat megbűvölni, szerelemre csalogatni, szerelemtől szűz maradni. Így tanulnak tündérséget, szívszakasztó mesterséget, minden éjjel számot adnak, s minden éjjel úgy vigadnak. Száll a madár, száll az ének két fiáról szétenének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Hang után ők szembeszéllel, fény után ők födve éjjel, mennek óvást, mennek árnyon, ki lepét fog lopva járjon. Mondd a magyar, ez a síp hang, bátya, bennem végig csikland. Mondd a hunor, vérem hatja, szűzek árnya fordulatja. Haj, vitézek, haj elébe, kiki egyet az ölébe, vigyük haza asszonyunkat, fújja felszél a nyomunkat. Sarkantyúba lovat vesznek, kantárszárat megeresztnek, a leányság bent a körbe, mind a körbe, sok az ölbe. Nagy sikoltás erre támad, futna széjjel a leányhad, elől tűzbe, hátul vízbe, mindenképp jut férfi kézbe. Tündérjányok ott eltűntek, szárnyok lévén elrepültek, de a többi hova legyen? Földbe bújjon, elsüllyedjen. Abból immár nincsen semmi, szűzidaccal tündér lenni, vágtat a ló és a pusztán, nagy üres éj hallgatosztán. Száll a madár, száll az ének két fiáról szépen ének, zengő madár ágról ágra, zengő ének szájról szájra. Dúl leányi a legszebbek, hunor magyar nője lettek, s a leventék éppen százan, megosztoztak mind a százon. Büszke jányok ott idővel megbékéltek asszonyfővel, haza többé nem készültek, engesztelni fiat szültek. Tó szigetje édes honná, sátoruk lőn szép otthonná, ágyuk áldott nyugalommá, nincs egyéb, mi őket vonná. Fiat szültek hősinemre, szép leányt is szerelemre, dali törzsnek ifjú ágot, magok helyett szűzvirágot. Hős fiakból ketten-ketten, két vezérré kétszer ketten, fejelőn mind egy-egy nemnek, 108 ágra ezek mennek. Hunor ága húnfajt nemzett, magyari a magyar nemzet. Szaporaság lőn temérdek, a szigetben nem is fértek. Szittya földet elözöllék, dúl királynak dús örökjét. És azóta hősök párja, híretek száll szájról szájra. Oh.
Fehér Ménúrcsikó vízivójain napkelése irányában, folyóanyának lakhelyén. Vizet venni leereszkedő hajszarvait szétfésülő, jávor szarvas ünő leány, lányok között ékkő jött. Vizet venni elfelejtett. Fehér harmat fűlófit bámulva, szemét rajta felejtette. Hosszan nézve nézegette. Mások szerint előd, akit egyesek levédnek hívnak, ami talán ludat jelent, és ügyek fiának hisznek,
Mit lehet tenni? Ez a történet már csak ilyen zavaros. Volt igen nemes vezére Szkítiának. Szkítia igen nagy föld, melyet Dentümogyernek hívnak. Lakói soha semmiféle uralkodó hatalmának békjóját nem viselték, és mindváig a maguk erkölcsei szerint élnek. Szkítia népének egyik ősétől, magyartól származik a jeles magyar nemzet, másik ősétől, hunortól pedig a hunok. Hunor ivadékából sarjadt az igen nevezetes és roppant hatalmú Attila fejedelem. Ő az úr megtestesülésének 451. évében Szittyaföldről kiszállva Pannónia földjére jött, és a rómaiakat elkergetve uralkodói székhelyet állított magának a Donra és a többi hasonnevű folyóra emlékezvén a Duna mellett. De elég ennyi. Hosszú idő múlva a hős magyar nemzetségből származó ügyek feleségül vette Dentümogyerban őnedbeli a vezérnek Emes nevű leányát. Ettől fia született, aki az Álmos nevet kapta. Isteni csodás eset következtében nevezték el Álmosnak. Mivel az összes folyót, amelyek mentén a magyarok éltek, a saját nyelvükön Álmos ősének, Attilának a nevéhez hasonlatosan Etilnek nevezték, a forrás szülte Álmost Attila király újbóli megtestesülésének tekintették, akitől azt várták, hogy mint az égtől való, új életre keltve szervezze meg népét, meg Kazáriához közel szerzett magának lakóhelyet, azon a helyen, melyet a sorban első vajdájuk nevéről Levédiának neveznek. A magyarok 7 törzsből állottak, idegen úr felettük soha nem volt. Már egy ideje együtt laktak a kazárokkal, s minden háborújukban együtt harcoltak. Kazária fejedelme, az isteni Kagán, hűségükért és szövetségükért nemes kazárnőt adott feleségül Levedinek, ahogy a bizánci császárnak is, hogy tőle gyermeket szüljön. De a sors úgy akarta, hogy az a Levedi nem nemzett azzal a kazárnővel gyermeket. Háborút indítottak a kazárok ellen, és legyőzettek.
40 évig uralkodhatsz, de ha előbb fogyatkozik meg erőd és gyengül ítéleted, előbb is kell meghalnod. Úgy legyen! A hét férfiú, a magyarok hét fejedelme, mint arra legalkalmasabbat, Álmost választotta vezérül, önként és egyetértéssel. És régi szokás szerint saját vérét egy edénybe csurgatta Álmos vezérért, és esküjét ezzel törvényesítette. És új életre keltse a néped! Álljatok mellém! Álmos fejedelem akarok lenni! Soknak. Szerintes hungarorum liberanus domine. A hungarusok közül sokan, megelégelve növekvő ínségüket és háborgattatásukat, fejedelmeikhez fordultak. Engedjék meg nekik, hadd keressenek új otthont. A hungarusok hét fejedelme, akit mind a mai napig hét magyarnak hívnak, látván a nép szándékát, s azt is, hogy sokan közüle engedelem nélkül is fölkerekedtek, tanácsot tartott, hogy szülőföldjét elhagyja, s olyan földet foglaljon magának, amelyen laknia lehet. Választásuk a pannonsíkságra esett. Nem csak isteni sugallatra, hanem mert Szkítiára emlékeztette őket. Mert mint Attila örökét Álmos vérségi jogán a magukénak tekintették. És hadi vállalkozásaik során átmenve rajta maguk is jól ismerték. Sőt, közülük sokan már korábban ott telepedtek le. Hely volt bőven.
hét magyar kijöckíti a földjéről nyugat felé. Élükön Álmossal, meg a fiával, Árpánttal. És az ugyan arról a vidékről való Kazár ellen lázadó szövetséges népek sokaságával. Álmos vezér meg övéi ekképpen léptek a kijevi szlávok földjére. Itt egy időre megtelepedtek. Sokan közülük nem pihentek meg, hanem mentek egyenesen Attila országába. A vitézi nép is folytatta nyugati zsákmányszerző hadjáratait. Álmos Kijevben ütötte fel a szállását. Ennek emlékeként ma is Álmos udvarának hívják e helyet. És az ugorok itt tartózkodására emlékeztetnek mind a mai napig a kijevi Magyar Hegy, Magyar Hely, Magyar Gázlóhely nevek. A magyarok sorozatosan legyőzték a szomszédos szlávokat. Úgy kezelték őket, mint rabszolgákat, és súlyos adókat vetettek ki rájuk. Álmos idejében azonban a szlávok, akik ekkor még szintén bálványimádók voltak, és a magyarok már összebarátkoztak. Olyannyira, hogy ez utóbbiak közül egyesek szívesen álltak kijevi szolgálatba. Színázik a ráró, jászolból a kanca, gazdag a néhoz, uronál a társa, evéd a konyhán, görcsös az asztal, rajta a kondér, benne a kása, zabál a vajda, meg a komája, nohos a pince, pernyés a pitvar, parlagon a mesdje, ugar a barázda. Nem sok idő elteltével ismét nyerekbe kellett szállniuk. Itt nem maradhattak meg ugyanis a sasoktól, mert hogy azok úgy ellették a fákat, mint a legyek. Elemésztették barmaikat, sőt, még lovaikat is. Azt akarta ugyanis Isten, hogy minél hamarébb szálljanak le Magyarországba. Ezen a magyarok, azon kevesek kivételével, akik életüknél is jobban ragaszkodtak ahhoz a költöz, amelyen laktak, mindig akadnak ilyenek, ismét fölkeltek, hogy kövessék vezérüket és csillagukat. Ekkor ők jobbnak tartották, hogy Árpád legyen a fővezér, mint sem atya, mivel hogy immár koránál fogva is rátermettebb volt erre a méltóságra. Három hónapig ereszkedtek le a hegyekből, és eljutottak Magyarország és Erdőelve határába. Az Ag Álmos, miként Hajda Mózes sem az ígéret földjére, nem jöhetett be Pannóniába. A magyarok a lakatlan pusztaságot szűknek találták barmaiknak, és mivel tudták, hogy a Duna igen jó folyó,
és az azon túl lévő lakott részeken is igen jó a föld, úgy határoztak, hogy elfoglalják. Annak a szerződésnek az értelmében, amelyet a morvák időközben elhunyt vajdájával Svatoprukkal kötöttek, a magyaroknak adta az Úr Pannóniát. Magyaruk, mikor nagy nevet halljátok, mintha oltár előtt templomba volnátok. Emeljétek meg a kalapjaitokat, már köszönhetitek neki hazátokat.